meg ruhájukat a kompozícióhoz tervezték. Tervezői szobrász Pikó Sándor néhány szóban ismertesse ezt a kompozíciót, ami még gőzöl és füstöl is. Hát igen, ez most érkezett meg, mert a filmben ugye 2015-ben érkezik meg vissza ez a kocsi. Hát a Debreceni Virágkarneválon meg is érkezett, itt van előttünk, éppen most érkezett, mert most szállt le, ugye hatalmas füstfelhővel. Lehet látni, hogy mi van rajta, ugye ezt megálmodták, filmrendező megrendezte ezt a filmet, én pedig egy kicsit tovább gondoltam, mert én általában ilyen népmeséket, ilyesmiket szoktam földolgozni, de ha egy ilyen időgép létrejönne, azért gondoljunk bele, hogy mennyi mindent tudnánk tisztázni a történelmünkből, hogy ugye a politikusainkat el tudnánk vinni a jövőbe, hogy na gyere, csak nézd meg, mit szavaztál meg. Tehát nagyon érdekes dolgok történhetnének, az emberi létnek az alapjait engedné meg, de azért én szeretném, mert sokkal tisztább, sokkal átláthatóbb lenne az életünk, és élhetőbb is. És akkor a hallgatókból álló Pompon csapat időközben rá is zendített. Fantasztikusan energikus pompalmányokból álló csoport 3 éve alatt volt tagjai az egyetem különböző karain tanuló tehetséges és a tánc iránt elkötelezett hallgatói. Nagyon fontos feladatuk van. A cheerleading, magyarul hajrázás vagy szurkolás, ez egy olyan modern sportág, amely a torna, az akrobatika és a tánc elemeit ötvözi. A csapat ezért nagyon népszerű, fontos szerepük van az egyetemi sportcsapatok lelkesítésében, így felléptek többek között a Campus Olimpián, egyetemi foci meccseken és a Medikus kupán is. A Debreceni Egyetem hallgatói tehát a Pompon csapat búcsúzik a Kossuth tértől. És akkor most egy külföldi fellépő csoport, mégpedig egy hagyományőrző külföldi csoport érkezik, a török Osman Ganzi néptánc együttes.